Hát következik az első negyeddöntő az idei Európa-bajnokságon. Zsolti, először is az esélyekről, illetve hogy hogyan áll a két fiú örök mérlege. Szia! Szervusz Csabi, sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Nagyon régen találkozott egymással ez a két játékos utoljára 2020. szeptember 15-én egy Players Championship fordulón a 16 között. Akkor egyébként Espinel nyert 6-5 arányban, tehát nagyon szoros találkozó volt. Egyébként összességében 8 mérkőzésük volt eddig egymás ellen, 5-3-ra vezet az angol. Utoljára Danny Noppert pont egy nappal azt megelőzően, hogy 6-5-re kikapott Espineltől, 2020. szeptember 14-én tudta legyőzni Nathan Espinelt. Ugyanúgy egy Players Championship fordulón, az egyel korábbi Players Championship fordulón, viszont ugyanúgy a 16 között, tehát úgy néz ki, hogy ez a 16 közötti, ez nagyon belőtt ennél a két játékosnál. Negyed döntőt még nem vívtak egymással semmilyen tornán, úgyhogy ilyen szempontból ez egy kis újítás. Így van, és hát akár kijut tovább, az pályafutása legjobb eredményét fogja produkálni az Európa-bajnokságon. A világranglista 11. Espinel, a 22. Noppert. Nekem a holland eddigi szereplése egészen káprázatosnak tűnik, hiszen borzasztóan magas átlagokkal megy, szenzációs kiszállózással, és annyira magabiztos végig, hogy nekem ő a verseny egyik titkos favoritja. Te ezt hogy látod? Igazából benne van a pakliban, tekintettel arra, hogy kettő mérkőzést követően, hiszen ez lesz a harmadik mérkőzésük, kettő mérkőzést követően a második helyen áll a torna átlag tekintetében, 101,62-vel egyedül Gervin Price előzi meg. Úgyhogy én is inkább a hollandot látom most esélyesebbnek, ezzel remélem, hogy az Espinel szurkolókat nem sértem meg, de természetesen meglátjuk, hogy akár 19 legmúlva mi lesz ennek a találkozónak a végkimenetele, ami biztos, hogy Espinel egy 100-assal indított. Ami egy szolíd kezdés. Egyébként Noppert Ratajskit verte 6-2-re, majd tegnap Szört meglepően simán 10-4-re. Espinel Kinggel jutott túl egy 6-4-jel az első fordulóban, majd legyőzte Hetát 10-6-ra. 180! Hát elég gyorsan el kellett bődülnünk magunkat, és lesz bőven itt 180-as. Hogy is állunk e tekintetben? Ugye az eddigi 24 lejátszott mérkőzésen összesen 268 darab leget dobtak le a játékosok, és ez alatt 116 darab 180-as született, úgyhogy ez volt a 117-edik. Köszönjük szépen! Egyébként a kedves nézők tájékoztatása képpen elmondom, hogy továbbra is él és virul Facebook oldalunkon a dárcos csoport. Dárc az Aréna 4-en, ide lehet majd írni, kérdezni, kritizálni, dicsérni. Úgyhogy folyamatosan figyeljük majd a visszajelzéseket. Ugye a kiemelés érdekes, mert a Budapest és a Gibraltári versenyen szerzett pénzdíjak összesítése alapján készítették el a ranglistát. Így Espinel ugye az 5. kiemelt volt, Noppert a 20. Budapestet kihagyta családi gyász miatt. Espinel kezdte a mérkőzést, jobban is áll, hiszen Noppert csak most érkezik kiszálló egységre. 130-a, 92-re maradt. 106-ról tehát az angol fiú, aki nagyon jó kedvűen jött be. Dupla 16 a végére. Most nem mosolyog. 92-ről Noppert akár meg is lepheti azonnal egy breakkel. Bullal valószínűleg azzal fog... Nem, ráment a tripla 20-ra, így viszont dupla 18, dupla 18. Egy már a helyén van. Hoppá! Nagyon vagány! Fú, de nagy kezdés Noppert-től. Azonnal elviszi Espinel kezdését, Espinel pedig mintha citromba harapott volna. Olyan sanyarú ábrázattal áll neki a folytatásnak. Nincs azzal baj, ha citromba harap, csak kérje hozzá tekilát. És akkor működőképes a dolog. Igen, de akkor már az indokoltnál is jó kedvűbb lenne. Rögtön egy szektorhiba az angoltól, de sikerül korrigálni. 85-ös Espinelnek. A legnagyobb érdeklődéssel várt mérkőzés természetesen Gervin Price és Michael van Gerwen összecsapása. Ezt elvileg 14 óra 45 perckor kezdik, majd meglátjuk, hogy itt hogyan végeznek a fiúk. Ugye akár még egy, majdnem egy órás mérkőzések is lehetnek, ugye, ha végig megy.
nagyjából, benne van a pakliban. Nagyjából ugyanazzal a mérkőzés hosszúsággal kell számolni, mint a tegnapi napon, hiszen továbbra is 10 nyert legig tartanak a mérkőzések. Ugye estére ez már egy picit változni fog, akkor már 11 darab leget kell megnyerni ahhoz, hogy valaki bejusson a döntőbe, illetve hogy a végén elmondhassa, hogy megnyerte a European Championship-et. Ha még nem mondtuk volna, a helyszín Ausztria, Salzburg, a helyi aréna, ami 6700 néző befogadására képes. Természetesen nincsenek ennyien, viszont tegnap már elképesztő volt a hangulat, főleg ugye Szuljovics mérkőzésén, aki óriási izgalmak után verte meg az utolsó döntőlegben Hempelt. Én egy kicsit szívtam a fogamat, mert az osztrák közönség az finoman fogalmazva sem volt mindig sportszerű. Úgyhogy eszembe jutott az a régi örök frázis, amikor a magyar szurkolókat szekálják, hogy nyugaton már megoldották, hát tegnap nem így nézett ki. 123. Függetlenül attól, hogy nyilván a Mansour meccsén majd be fogom jelenteni időben az elfogultságot, én neki szurkoltam, tehát örülök, hogy tovább jutott, de a körítés az nekem, megmondom őszintén, hogy nem tetszett. Dupla 20 a végére. Nem. Nem. De nincsen Espinel kiszállón, úgyhogy Nobert visszajöhet még. Kéne egy tripla legalább, levált, és nem jön. Tehát dupla 10-ről jön Nobert. Igen, és az már a helyén van. 2-0-ra vezet, tehát ő kapta el legjobban a fonalat. 15 nyilas után egy 16 nyilas játék. Na és most... Néten 180! Micsoda kezdés! Kellene is fog az angolnak, hogy aprítsa a tripla 20-as szektort, mert egyelőre Nobert nagyon-nagyon szépen hozza azt, amit kell. Hátsó pályán is, illetve első pályán is tanítani valóan hozta le az első két leget. Oda néz! Jön-e a hatodik? 180! Hát akkor öveket becsatolni! Sisakot fel, hát ha! Vereckei Lajos hozott nekem a helyszínről, kint volt Salzburgban tárgyalni a PDC vezetőivel, és hozott nekem egy 180-as táblát, itt van a táskámban. Na most elkezdtem gondolkodni, hogy elővegyem gyorsan, aztán átvedeljek szurkolóvá. Megvan a hetedik! Jön a nyolcadik! Szégyed magad ezt! Hát hogy volt merszed? Hogy volt merszed? 74 maradt. Tripla 14-el kell kerekíteni, 32-re vagy tripla 18-al, dupla 10-re, de szerintem ő a 14-esre fog menni. Így van, 109-el. Így is óriási tapsot kap, de közel volt hozzá. Lehet belőle 10 nyilas. A tegnapi napon volt egyébként egy 10 nyilas játék. 98. Na és akkor dupla 16, ez is lehet egy 10 nyilas. Ez már így nem lesz, de 11 nyilasnak még mindig jó. Tessék! Az pedig már ott van. Remekleg. És azért itt ilyenkor, ugye nem szoktak a játékosok minden legután lepacsizni egymással, de itt nyilván a 9 nyilas kísérletnek szólt ez az ötölpacsi Noppertől. A meccs előtt is nagyon barátságosan üdvözölték egymást, úgyhogy itt... Azt gondolom, ilyen komoly hecciáskodás nem várható a végén sem. Hát meg egyébként természetükből adódóan mind a kettő egy nagyon laza, közvetlen csávó, úgyhogy én szerintem nagyon jól elfognak itt. Természetesen a játék komolyságát megtartva, de nagyon jól elfognak itt szórakozni egymással. 49-es kezdés után sikerül oda tenni a triplát végre. 140. Ugye 10 nyert legig megy a mérkőzés, az elődöntők, illetve a döntő már 11 nyert legig, tehát maximum 21 leg lehet ott. Az esti program különben 8 órától kezdődik majd. Így van, és ugye már azt is tudjuk, hiszen Darts az Arena 4-en csoportban kint van a mai menetrend, azt is tudjuk, hogy a felsőági elődöntővel fog kezdődni a program. 140. Itt mondjuk lehetett volna váltani inkább Burra, hogy 145-tel maradjon a kiszálló, de tekintettel arra, hogy Espinel 140, 180-nal sem tudott volna az angol kiszállóra érkezni, tehát Nobert nem nagyon kockáztatott. No, tehát este a felső ági elődöntővel kezdünk, tehát a Price Van Gerwen győztese ennek a meccsnek a győztesével, és utána jön majd a Mansour Callen győztese, a Rob Cross de Souza
győztesével, és nyilván a második elődöntőt követően lesz egy hosszabb szünet, hiszen azért a nyertesnek, a második elődöntő nyertesének kell hagyni egy kis időt, hogy rápihenjen a fináléra. 32-re jöhet közben Noppert, lehet belőle egy 13 nyilas játék, akkor 14 nyilas, dupla 8 a feladat, és az már ott van, nagyon szép. Maga biztosan játszik Noppert, 3-1. 60%-kal dobja eddig a kiszállót a holland, Espinel 33%-kal. Noppert átlaga 101.77, Espinel 97.7 jelenleg. Ugye Espinelnak volt eddig csak 180-a, egy legen belül ugye kettő is, összesen három. 60. Szegény ember triplája, ilyet már én is dobtam egyébként. Hát a mai napon nekem is volt rá lehetőség. 180! Na ez az igazi! Ilyet nem dobtam ma. A negyedik Espinel 180-as ma. Ezt tekintve kiáll az élen összesítésben, a 180-akat tekintve, az megvan esetleg neked? Már is megvan, csak... Jó, majd. Csak közben nem akarok a meccsnek a pontjairól lemaradni. Persze. De mindjárt előveszem, itt van a kis összesítésem. Meg fogsz lepődni, Espinel van az élen, 12 darabot dobott eddig, tehát most már összesen 16-nál jár, ugye ezt a négyet is hozzáadva. Aha, nem akármi. Hát azért a rekordtól még egy picit azért ez messze van. No, az mennyi? Egy tornán belül? Egy tornán belül, már is előveszem a másik kis összesítőmet, mert van nekem annyit, mindig összekészülök, aztán a végén nem találom meg, de közben dupla 16, nincsen meg a kis szálló. Igen, Zsolti, mint a Mikulás, egy ilyen hatalmas puttonnyal érkezett, és benne minden jó. Statisztikák tömkelege. Noppert nagyon magasan hagyta egyelőre magát. Ott jön egy tripla. És akkor dupla 16, Espinel. 3-2-höz. És az már megvan. Hát akkor majd a statisztikákról beszélünk egy kicsit később, hiszen most szünetet tartanak ők is, mi is, és aztán folytatjuk. Eltüntettem a gépemről, de 37 darabot dobott Phil Taylor a 2009-es tornán. Tehát minden bizonnyal ez a rekord. A 2008-asról sajnos nincsen adatom, úgyhogy egy picit még a csütörtöki napon tettem egy kijelentést, hogy hány darab 180-nál tartunk. Ezt pontosítanám, hogy sajnos nem annyi, amennyit akkor mondtam, hogy 2370 tájékán voltunk akkor. Viszont a 2008-as Európa-bajnokságot elkezdtem feldolgozni a hétvégén, mert így mégiscsak ne unatkozzon már az ember. És fent vannak a mérkőzések a YouTube-on, viszont sajnos vannak hiányzó legek egy-egy mérkőzésből, így nem tudtam megcsinálni az összesítést. Annyi biztos, hogy 151-ig jutottak el, úgyhogy az utolsó kettő meccsben nincsen benne, tehát... Uh-huh. Tehát... Hajnali 3 órakor te statisztikát gyártottál, én éppen ketrec harcot közvetítettem. 180! Az élet szép. Igen, és aztán hajnali 17:30-kor már csörgött a vekker, hogy időben elkészüljek, mert csapatbajnokság volt ma. Illetve még tart is, két párharc után ott kellett hagynom a társaságot, remélem, hogy sikeresen veszik az akadályt nélkülem is. Ugye innentől kezdve már nem lesz szünetük, tehát végig nyomják. Nem, lesz, nekik még lesz. Van még egy? Igen, ja, igen, mert ötlegenként lesz egy. Nekünk nem lesz szünetünk, mi itt fogunk maradni, de ők még tízleg után elmennek egyet pihengetni, felfrissülni és egyéb dolgokat csinálni a színfalak mögött. 88-a lesz Espinel, 138-ra a Kisdellerre marad. Kisdeller 1983 világbajnoka. Ezt a kiszállót oldotta meg Eric Bristow ellen. Ez egy legendás jelenet volt. 84-jel elcsúszott az utolsó nyíl, az tripla 10-be szánta. Így marad a 17 pont. Így már nem lesz meg Espinelnek. Tehát Noppert két nyílal megoldhatja, mondjuk 14 nyilasra ezt a leget. Csak kerekíteni tud, nem az igazi. Kell egy egyes Noppertnek, és utána a dupla 8-ra lesz két nyila. Ugye veszélyes helyen van az egyes szektor, mindkét irányba be lehet sokalni, de nagyon szépen megvan a közepe, és akkor a duplára kettő nyíl. Tessék! Egyből megvan. Hibátlanul fölmondta a házi feladatot Noppert, és 4-2-re vezet a holland. És közben szívből gratulálok Henyec Ákosnak, aki
pénteken a születésnapján 180! Konkrétan 180-at dobott, élete első 180-at Ákos, tehát még egyszer szívből gratulálok, és természetesen utólag is nagyon sok boldog születésnapot. Figyúzd! Jön a folytatás? 180! Villámgyorsan visszadobta Noppert. Hetedik a mérkőzésen, ki is írták nekünk, jön a negyedik. Jön az ötödik. Is megvan! 180! Másodszor dob 180-at egy legen belül. És ugye akkor, emlékezzünk rá, a hetedik nyíl is tökéletes volt. Noppertnek már nem jön. Na nézzük a presszpinalt, 141-ről. Léci, olyan régóta várunk rá, tavaly óta. Nem! Csak egy ötös, megremeg a keze. Ez a vízválasztó mindig ez a hetedik, mindig úgy érzem, hogy két tökéletes kör után igen, általában amikor, ez. Amikor már megvan a hat nyíl, akkor azért ott ki? Már bármelyik vízválasztó lehet. Igen. Ugye emlékezhetünk a Hungarian Darsofin Görvin Price a kilencediket rontotta. Igen. Egyébként azt tartom, hogyha ott a közönségből nem fütyögtek volna be neki, akkor nem áll ki a dobásból mutogatni a nyilat. És akkor viszont szerintem meg is oldja a kiszállót, de hát ezt már soha nem fogjuk megmondani. Viszont Espinel gyönyörűen 11 nyílból hozza a kezdését, de még mindig ott a feladat, hogy vissza kellene venni. Így van, break nélkül nem tudja megnyerni ezt a meccset. Egyébként, hogy néztem vissza tegnap napközben, meg éjszaka, főleg éjszaka, a 2008-as Európa-bajnokságot, ugye az volt az első ebből a versenyből. Hát minden gyermek hibája megvolt annak a tornának közvetítés szempontjából. Ugye ugyanúgy az ITV közvetítette, mint ahogy most is. Igen. Angliában. Viszont nagyon sokszor a rendező nem tudta, hogy melyik szektorra kell váltani. Ez főleg kiszállónál volt eléggé kellemetlen. A színpad kisebb volt, a közönség nem volt ilyen nagy létszámú, illetve a hangulat se volt olyan, ott még tényleg nézték a mérkőzést, és amikor volt egy nagy dobás, akkor jött a taps, nem volt ilyen össznépi szurkolás. Úgy szép lassan beletanultak a szurkolók igen. is ebbe, ugye? Igen, tehát ilyen szempontból jók egyébként ezek a videók is, ezt aki komolyabban érdeklődik a darts iránt, annak mindenképpen javasolom, hogy célszerű a legnagyobb videó megosztó portálon böngészgetni a régi idők videóit, hogy hogy nézett ki, hogy már az, ahogy mondjuk 10 évvel ezelőtt kinézett, hát mint hogyha egy évszázaddal korábban lett volna, akkor mondjuk a 90-es évekről vagy a 80-as évekről már ne is beszéljünk. Ezt akartam mondani, amikor még Phil Taylor bajusszal dobott, és ezek a régi BDO-s események, na, annak volt egy feelingje. Vagy amikor Eric Bristow 4 nyíllal játszott. Micsoda? Hát azért mondom így, mert odaállt a dobóvonalhoz, és 3 nyíl a kezében, eldobta az elsőt, eldobta a másodikat, eldobta a harmadikat. Itt nézem, hogy még van egy nyíl a kezében. Nem. Az a cigarettája volt, ami égett közben, és úgy el tudod dobni. Esküdj. Halál komoly. Hát ez ma egy ilyen lenne. Hát elképzelhetetlen. Ugye a PDC ebben nagyon nagyot lépett előre. 180! A meccsen a 9. elképesztőek. A 7. ugye, ha jól számolok, igen, Espinelnek, igen. Na, még egy tripla kellene, tripla 20, tripla 18, alatta van, már csak a kerekítés maradhat. Tripla 18 vagy tripla 10. Tripla 18, és akkor így marad a 16 pont, nagyon szép. De lehet, hogy semmit nem fog vele érni a holland. Kicsit följebb dobta a 20-as, mint ahogy akarta. De megcsinálja! Megvan, lopott egyet. Nathan Espinel 4-4, 4-2-ről. Jelen pillanatban 106,31-es körátlagon Nathan Espinel 115,58-as első 9 nyíllal, Noppert 100,96-os körátlagon 104,63-as első 9 nyíllal, és nagyon jól dobják, mind a ketten 67%-kal értékesítik a duplákat. Brutális meccs. Igen, és hát itt ugye ki is rakták nekünk az egyeslegeket, hogyan oldották, meg láthatjuk, hogy a legrosszabb az 16 nyilas volt. 139. Számszerűsítve a 16 nyíl az 93,94-es körátlagot jelent, tehát ennyire gyenge, idézőjelesen természetesen ennyire gyenge mérkőzés. Fantasztikusan játszanak mindketten. Pekjük ugye, hogy a felső ágon vannak, tehát vagy Price van, vagy Van Gerven
a következő, majd az elődöntőben. Hát, hogyha így játszanak, akkor lehet, hogy ez inkább Price-nak, vagy Van Gervennek lesz a pekje. Egyébként még visszatérve a 2008-as EB-re gyorsan, mert már külön elkezdtem jegyzetelni, hogy milyen érdekességek voltak. Például Vincent van der Fortnak volt haja. Ne. Komoly. És még nem a mostani bevonuló zenéjére, hanem a YouTube Vertigo-jára vonult be. Uh-huh. De például Robert Thornton sem a Proclaimers-re, hanem a Eurythmics Sweet Dreams-re. Raspberry öltönnyakkendőben és hajjal. 140. És szemüveget viselt akkor. Úgyhogy zseniális. Voltak egyébként már állandó résztvevők, például az ITV szakértője Chris Mason, akkor még játékosként részt vett, de hát rögtön az első körben kikapott Alan Taberntől, aztán beült szakérteni, úgyhogy már akkor is látszott, hogy Chris Masonnek ez lesz a sorsa, hogy dárt szakértő lesz belőle. Ajaj. 88 pontja van, jó a tripla 16 is, jó a tripla 20 is. Szimpla lett, így marad a 72, de hát... Noppert nagyon beragadt itt. Még az egekben rajtnál. Van. Szektor biztos volt a játéka, a hollandnak nem rontott, de nem is dobott triplát egészen eddig. Na most de jön most a tripla. Kellene a harmadik is, hogy kiszálló legyen. 140. Így ez ilyen, hát eső után köpönyeg, ugye még mindig 186-on van. Igen, ez 6 nyila van Espinelnek. Szerintem meg is oldja háromból, nem fog neki kelleni még egy kör. Ah, de mégis. Nagyon nem, nem kell izgulnia. Aláítette ezt az utolsó nyilat a dupla 20-om. Minden mindegy alapon dob most Noppert. Marad a 92. Na és akkor az 5-4-es vezetéshez. Jó! És az már ott van. Ez igen, 2-4-ről fordít Espinal. Először vezet a mérkőzésem. Bizony. Ugye 2-0-val és 3-1-jel nyitott Noppert, aztán 4-2, most 4-5. És megint nem jön a hollandtól tripla. A válasz. De Laci tegnap többször is mondta, hogy az álmos könyvek szerint hátsó pályán mindig egyel több triplát kell dobni, mint az ellenfél. Nyilván ez 180-nál a lehetetlen kategória. Már az álmos könyvek is említették a dartsot? Hát hogy a viharban? 100. 140. Nagyon jó, másodikra már ott van. 140, és jött is egy kamán, azért érzi Espinel, hogy biztosabb lenne kétleges előnnyel elvonulni újabb szünetre. És nagyon okosan lent kezd 19-esen. Még egy szimpla is elegendő hozzá, hogy kiszálló legyen. Szimpla is lett, marad a 170. Ugyanannyi. Hú, mekkora lószámokat ír az úr. Na például ő is egy régi bútor darab. Igen. Igen, Scott. Scottnak hívják az úriembert, aki azon az oldalon ír. A 2008-as EB-n is már ott ne, volt. Ne, komolyan? Persze, alá komolyan. Ő hogy nézett ki? Ugyanilyen magas volt. Gondoltam. És a bulla végére nem sikerül megoldani. 25-re viszi le. Ugyanilyen magas volt, csak akkor még könnyebb volt megkerülni. És akkor még jobbkezes volt, fogadjuk. Nem. Jó. Nem véletlenül van azon az oldalon, hiszen ő balkézzel pont úgy ír, hogy a testével nem takarja el a játékos elől a felírólapot. 96-tal marad az 50. 9 dupla 8. Kerekítő a helyén. Igen. Gyönyörű játék! Sima. 6-4. 4 legyet nyert zsinórban Nathan Espinel. Ők ugye mennek egy kicsit pihizni, iszogatni, beszélgetni. Mi is ezt csináljuk tulajdonképpen. Csak az iszogatást hagyjuk ki belőle. Mondjuk tegnap én ittam Laciék egészségére, mert még küzdöttem a nátával, de valóban tényleg a gyümölcslé az a magyar embernek a gyógyszere tud lenni adott esetben. Már minden befutcsolt, akkor egy jó kis 51 fokos házi az mindent megold. Bizony. A Bika csillag jegyében születtem, úgyhogy meg tudom erősíteni, hogy én is az a fajta vagyok, hogy szépen türelmesen el vagyok egy darabig, de ha nagyon sokáig lóbálják előttem, akkor én is elkezdek felöklelni. Ez ilyen, majd hogy nem egy ilyen állati sajátosság.
Én is Bika vagyok. Csabika. Ennyi. Na akkor folytassuk tovább, tehát az első negyed döntőben Espinal egy fantasztikus szériát produkálva 6-4-re vezet. Íme láthatjuk, hogy hány nyilat használtak eddig föl. 4-2-re még a hollandnál volt az előny. Egy kicsi gödör azért van. Igen, és közben Füzi Ádámtól kaptam a kiegészítést, valóban ezt elfelejtettem az előbb megemlíteni, mondtam, hogy nekem Bruce Pendley volt a kedvenc kommentátorom, illetve színpadi speakerem, 135 közben Noppertől, de pont 3 hónappal ezelőtt hunyt el, úgyhogy már ő sincsen az élők sorában. Az átlagok ezt minél továbbra is 100 fölött, és nagyon jók a kiszállózások, 67, illetve 55%. Noppert elmondása szerint élete talán legjobb formájában van. 134. Egyet kell értenem a hollanddal. Közben Lantos Zoltán kérdezi, hogy itt is van idézőjelesen egészségügyi szünet, mint például teniszben, gondolom, mivel gyorsak a meccsek, így nincs. De ezzel kapcsolatban azt tudom mondani, hogy a kötelező kereskedelmi szünetet azt nyilván a játékosok is kihasználják egészségügyi szünetgyalánt. Aztán az alatt, hogy mit csinálnak, hogy elmennek a mosdóba, vagy esetleg isznak olyat, amit a színpadon nem lehet inni. Van ilyenre is. Előkerül a butykos, mi? A kis házi pálinkával. Van ilyenre is példa, de nem szeretnék Tényleg? Persze, nem szeretnék konkrétumokat mondani. Ugye a lényeg, a PDC-nél az a lényeg, hogy a színpadon, mivel figyelünk az image-re, víz, viszont az, hogy a színpadon kívül mit csinálnak a játékosok, ahhoz senkinek semmi köze, egyetlen egy kitétel van, vállalhatatlan állapotban nem állhat a játékos színpadra, mert azt nagyon szigorúan szankcionálják. Egyébként sérülés miatti egészségügyi szünetre már volt példa korábban, világbajnokságom. Kevin Münk játszott, egy német fiatalember, Dennis Owenssel. És Owensnek nagyon-nagyon fájt a válla, és végül fel is kellett adni a mérkőzést, de ott először egészségügyi szünetet tartottak, aztán kiderült, hogy nem fogja tudni folytatni a mérkőzést. Közben dupla 8, és megvan elsőre, úgyhogy na végre. Noppert visszabrékel. Elég régen nyert leget. Ideje volt. És ha most hozza a sajátját, akkor gyakorlatilag, mintha nulláról kezdenék. Turi Zsolt kérdezi, hogy miért írják a dobások összegét oldalt a lapokra. Hát konkrétan azért, mert a játékosok számára az a hivatalos eredményjelző. Nyilván ugye ott van a nézőknek digitális, meg ugye mi is látjuk a közvetítésben azt, hogy hol tart éppen a parti. De a játékosok hivatalosan azt veszik alapul, ami ott van leírva. Egyébként ki is pillantanak mindig oldalra a lapra, vagy fejben van az egész? Azért az őszintjükön mondhatom azt, hogy fejben van, tehát azért ők pontosan tudják, hogy hol tartanak, de néha-néha azért kell bizonyosságot szerezni, hogy valóban ott tart, ahol számolja. Hát mondjuk ez De Souzánál hatványozottan igaz, hogy nem árt, ha tudja, hogy hol tart. Én örülök, hogy van még ilyen papír alapú elszámolás, tehát ugye azt mondják, hogy pár évtized is megszűnik az írás, hát azért jó lenne, ha ez nem történne meg. Én erre azt tudom mondani, hogy könyörgöm ne. Tehát én is a digitalizáció híve vagyok, azért főleg amikor a statisztikákat csinálom, az különösen hasznos, hogy vannak nagyon-nagyon jó programok, és közben 140, nincsen újabb maximum, de a játékhoz, magához a darts játékhoz és a darts játéknak a szépségéhez hozzátartozik az, hogy papír alapon legyen az a mérkőzés. Tehát utána olyan jó dolog azt a papírt visszahajtogatni, arról leütni a statisztikát a kis programomba. Szoktam szeretni. Hát nem tudom, én is egy kicsit ebből a szempontból földhöz ragadt vagyok. Mennyivel szebb, hogy egy kézzel írott szerelmes levél, mint messengeren írogatni. De hogy egy másik példát hozzak, én például Herótot kapok az e-booktól. Tehát én szeretem megvenni a könyvet. Kicsomagolni, beleszagolni, friss nyomtatás, az úgy az igazi. Aztán persze az sem árt, hogyha elolvasom, ha már megvettem. Megvan a dupla 24, gyönyörű! Na, összeszedte magát Noppert, kételek hátrányból föláll és egyenlít. Ábrahám Dominik kérdezi, hogy egy-két pohárcsa, nekünk is lecsúszik a szünetebe? Nem. Nekem lecsúszott alkoholmentes a pörkölt után ma, ezt bevallom férfiasan. Én pedig most megmondom őszintén, hogy lehet, hogy ezzel most nagyon nagy felháborodást fogok kiváltani a kedves nézőknél, nem szeretem a sört.
22 évvel ezelőtt tettem vele egy próbát, nem működött a kapcsolatunk, úgyhogy... Szakítottatok! Igen, szakítottam vele, de azóta mind a ketten boldogan éljük életünket, úgyhogy nincsen ezzel semmi gond. Szabó Rihárd kérdezi, hogy mikor lesz a következő nagy torna. Nem kell sokat várni rá. Grand Slam of Darts. Mindjárt mondok pontos dátumot. Azt mondi, hogy csak elő kell vennem a kalendáriumát a PDC-nek. 250-re tolja le közben Espinal. Itt is van. Nem, bocsánat, nem az lesz a következő, hanem október 29-től 31-ig a World Series of Darts Finals lesz terítéken, az egy háromnapos kis szösszenet, és utána lesz majd a Grand Slam of Darts november 13-tól 21-ig. Amit pedig mi is közvetíteni fogunk, az a Players Championship Finals lesz november 26-tól 28-ig, úgyhogy az lesz a következő, amit Arena avagy Galaxy 4-en lehet majd nézni. 99 után jöhet Espinal, ez már kiszálló. Nézzük, meg lesz a 35. 100 pluszos kiszálló. Jó, meg a dupla 18. A dupla nem sikerül megoldani a dupla 18-at. Noppert következik. Tripla 20 vagy tripla 16. Te melyiket választanád? Én a mai napon a tripla 16-ot próbáltam, mondjuk akkor 141-ről indultam, és tripla 19-el maradt a 84-em. Nem sikerült végül megoldanom sajnos. Egy nyíl van, jó! Gyönyörű, dupla 11-en, nagyon szépen, és megint vezet Danny Noppert. Elképesztő a holland kiszállózása, látjuk is. Mintha csak gondolatolvasó lett volna a kedves helyszíni rendező, 78%, mindössze két rontott. Az egészen kiemelkedő. Tehát azt mondják, hogy egy 40% fölött az már nagyon jónak mondható, főleg egy hosszú mérkőzésen. Espinal is sem gyenge, 12/6. Nagyon hullámzó mérkőzés, ugye volt 4-2 Noppertnek, aztán vezetett Espinal két legnyi különbséggel, Noppert visszamászott és vezet. Tehát megint a helyzet ugyanaz, Espinal esetében kell egy break, és ez csak egy 60-as. Nagyon jó Noppertől jön egy újabb. 180! Tizedik a meccsen, 7-3-ra vezet Espinal, de ez őt most nem vigasztalja. 180! Ez már inkább. Láttad, egy kis új körönnyi területre dobta a három nyilat. 20. maximuma volt Espinalnek a tornán. És ezzel ugye tőle, hogy magasan vezet. Igen, nyilván szeretné megdönteni Phil Taylor rekordját, de hát ahhoz tovább kellene jutnia az esti etapba. Bizony. Egyelőre azonban nem neki áll az ászló. Viszont most még egy triplával esetleg így van, 140-nel. Azért az a 121 jobban néz ki, mint a 170, de az sem megoldhatatlan feladat. Nem jön. Sőt, ma Csorba Zoli, kecskeméti sportás pont az ellenünk vívott mérkőzése megdobta a 170-es kiszállót. Azt a mindenit. Nem örültünk neki, de nyilván megtapsoltuk, mert azért az egy nagyon szép teljesítmény. Az majd, hogy nem egy ilyen szent grál, nem a dartsban, ugye? Egy 170-es. Sőt, mindjárt most már megvárom ezt a kiszállót. Nem akarok nagyon bele sztorizgatni addig. Nézzük, hogy tripla 10 vagy tripla 18, vagy esetleg tripla 14, de szerintem tripla 18-al kezdene. Az, de csak dupla. 20-as vagy 12-es, 12-es és a dupla 20-ra egy nyíl. Gyönyörű! 8-6! Hű, de örül neki! Bajban van Espinal! 80%-os kiszállózással, amit Noppert produkál, egyelőre nem tud mit kezdeni az angol. Félre csúszik közben a tripla 7-esbe, az már a helyén. Na, visszatérve egy pillanat erejéig még a 170-re, hogy ilyen szent grál. Szolnokon, általában péntekenként szoktak a szolnoki baglyok játékosai tartani egy Open-t, egy úgynevezett Friday Open, péntek Open, és ott a nevezési díj mellett van lehetőség egy jackpot alapba is befizetni. A jackpot alapnak a tétje pedig az, hogy ki tudja megoldani a 170-es kiszállót. Kb. 150 000 forintnál tart jelenleg a jackpot alapjuk. De nagy.
És ez természetesen ennek köszönhetően a csoportmérkőzések arról szoktak szólni, hogy 201-nél 31-jel kerekít 170-re, tehát nem az, hogy dobjon egy 100-at vagy 170-et, maradjon a 170, aztán megpróbálkozom. Marad a 343 Noppertnek. Ajjajajajajajaj, ez a szektorhiba. Nagyon nem jön jól Espinelnek. Így csak 85-ös. Bajban lehet, ha ez is elmegy. Saját kezdése. Igen, most nagyon nagy kérdés az, hogy a holland mivel tud reflektálni. Ami biztos, hogy nem fog tudni kiszállóra maradni, akármit csinál. Viszont akkor a nyomást tud ráhelyezni Espinelre. Mondjuk ez a 101 talán még annyira nem veszélyes. De ezek itt most nem férnek bele. Kell a tripla 20, hogy kiszálló maradjon, az megérkezik. De szépen javított. 147 marad. Remek. 140. Nem hagyja annyiban a dolgot Noppert. No nézzük, tripla 20. Nincsen meg, nem lesz kiszálló. 77 pontja van, tripla 18, gyönyörű, 131-en marad a 16. Kell egy darab tripla mindenképpen Noppertnek, vagy egy bull. Akkor bull, vagy tripla 14. Nem lesz meg a kiszálló. Ott az esély Espinelnek, hogy hozza a saját kezdését. Miközben a holland 48 ponton várakozik. Ez most nagyon-nagyon kellene az angolnak. Hát hatodik, ha szakad. Igen. Megoldja elsőre. 8-7-re zárkózik. De jön Noppert. 54%-kal dobja Espa kiszállót. Az is nagyon jó, de az a 80% Noppertnél az valami fenomenális. Ugye újabb 5 leget lejátszottak, de nincsen szünet nekik, hanem most már robognak a végéig. Igen, ilyenkor már... Nincs megállás. Pontot kell tenni ennek a mérkőzésnek a végére. 140. Hát igazi késhegyre menő küzdelem ez, és ugye az occok is ezt mutatták még a mérkőzés előtt. Igen, itt lehet látni azt, hogy ki mennyi nyilat dobott el az eddigi legekben a kiszállóra. Mind a kettőt fölé vágja. 100. Az már ott jó, 100. Jók ezek a bontások, ott lehet látni a 11-től 14-dik legig. 1 per 1 Noppertnél. Zseniális. 99. Ilyenkor szoktam azt mondani, ha én egyszer így tudnék kiszállózni. Ha én ezt a klubban elmesélhetném egyszer. Ha én egyszer gazdag lennék. 105. Egy tripla mindenképpen kellene, az megérkezett. 140, így még jobb. Azért az a 156 eléggé combos, kell a két tripla 20. És nem lesz meg, hogy a 156-ról csak a tripla 20, dupla 18 a kiszálló, nincsen más variánsa. Ugye kevés 100 fölötti kiszálló van, aminek csak és kizárólag egyetlen egy darab verziója van. A 156 az például pont ilyen. No, a 107-es az egy kicsit combos, mindenképpen kell tripla. Vagy a végén bullal kell befejezni. Ja, de mondjuk akkor is kell a tripla, most egy butaságot mondtam. Tripla 17, az dupla megvan. 18, a 97-ért. No, ezt akkor most jegyezzük fel, Danny Noppert hibázott a duplán. Ennyi. Dupla 11, Espinel büntethet. Büntet is, nagyon szép, 13 nyilas játék hátulról. 8-8, mintha most kezdenék az egészet. Egy best of three legs így a végére. Fűha. Most felejtsük el ezt a 8-8-at, Magyar Darts Ligán csoportkört játszanak egymással, kettő nyertes. Így van. És ugye Espinel kezd, némi előny. Igen, és ugye nem szabad elfelejteni, hogyha döntőleg betorkolna ez a találkozó, már pedig én megmondom őszintén, hogy a színvonal az megérdemelné, hogy ezt 19 legen keresztül végig élvezhessük. Döntőleg esetén az angol van első pályán, tehát nincsen még egyszer búradobás itt a színpadon.
Egyébként mind a ketten háromszor tudtak eddig brékelni. Tényleg egy fej-fej melletti meccs. Akár ki jut tovább, az nem meglepetés. Na itt egy Espinal szurkoló. Hát jó kis karikatúra volt. Igen. Viszont jelen pillanatban bajban van megint az angol, hiszen az első két körben nem talált triplát, miközben Danny Noppert 140-131-jel indít. Na most végre megérkezett. 140. Noppert 230-ról. Kvázi megfordult a pálya előny. Mintha ő kezdett volna, ha nagyot dob. Maradni kell a 20-ason, nem szabad váltani, hiszen szimpla 20-szal biztosan kiszállón van, marad a 170. Na és most megint jön a tripla. Oda néz. Jön a 9. 180! Jön a 9. Amikor nagyon kell. 61. És nem lesz meg a kiszálló Noppertnek, csak kerekíteni tud. Kellene még egy tripla 19 a 36-hoz, az megjön. Viszont megvan. 61-ről Espinal, 9-8 ér. 25. Így van, dupla 18. Dupla 9. Zseniális játék! 9-8-ra vezet az angol, de Noppert kezd, hogy kicsikarja a döntőleget. Nagyon rendben vannak az idegek. És javít! Elképesztő! 115. Ott is van két tripla. 125. Nagyon jó a válasz. Hát igazi puska ropogás itt az első negyed döntőben. A második tripla is a helyén. 180! Noppert is érzi, hogy most kell nyomni a gázt. Tövig. Óriási meccs. Ami a csövön kifér. A 10. 180-a lehet. 180! Hát kérem szépen, mind a ketten bekapcsolták a nitrót. Hűha! Vin Dieselék már régen lemaradtak a kanyarban, úgyhogy... Halálos iramba mennyi? Azt hiszem a 9-nél tartanak éppen. 72 maradt közben Noppertnek, nagyon szép újabb két triplás kör. Espinal tovább vágta! 140! Nem sikerült 16-ra maradni. Valószínűleg meg kell csinálni a Noppertnek, mert elmegy a meccs. 16-oson fog kezdeni kell a tripla, dupla 12-re kettő nyíl. Dupla 6-osra egyetlen egy nyíl! Igen! És megcsinálja! Döntőleg! És milyen érdekes, hogy 101-es átlagon van Danny Noppert, viszont ez volt az első négy köröslege a mérkőzésen. 12 nyilas, amikor nagyon kellett. Na nézzük akkor, Espinal kezd. És a körönként jön mondjuk egy triplájára legalább, az lehet, hogy elég lesz, ki tudja. Hát nem vagyok benne biztos. Egy 100-assal kezd, egy triplája van, nézzük a folytatást. Hátsó pályán kell a kettő ilyenkor. Bizony. És nem jön! Nem jön! Egy sem! Ajjajjajjajjaj! Ez így viszont problémás lehet. Csak 58-as kör. Körömrágós befejezés. 60! Tehát javíthat Noppert, itt az esély. Viszont én most a helyében nagyon figyelnék a matekra is. Én már váltanék 19-re. Ő nem. Igen, és így hiába dob triplát. Csak 60, mint Espinal. De Espinal nem is dob triplát. Megremeg a keze. Jön az angol. Igen. Na és még egy. 180! Micsoda? Kiszállón van Espinal, 6 nyila lesz a 161-re. Akármit csinál Noppert. Micsoda meccs, és micsoda játékosok. És gondold, ennél csak az első meccsnél tartunk. Hol van még ennek a napnak a vége? Espinal kényelmes helyzetben. Kerekíteni kell. 60. Ez is 60, ez nem az igazi. Belefér. Most még, igen, most úgy tűnik. Most még belefér. Igen. Viszont Noppertnek 3 tripla kell. Egy már megvan. 2. 180!
hibátlanul, mértani pontossággal egymás mellé helyezte. Dobáskényszerben Eszpinál meg kell oldani a kiszállót. Ott a nyomás tényleg rajta. És nincsen tripla 10, hogy maradjon a 32, nincsen ott sem, 49-szer 52-re jön mindössze le. Ugye? Az előbbi milyen kényelmes helyzetben volt? Kettő triplás kiszálló, tripla 20, nem lesz meg a 143. Váltani kell 19-szer, nagyon takar az a nyíl. Maradott, 58, és akkor figyeljünk. 85 marad. Egy hosszú mérkőzés végjátéka. 20-as, és a dupla 16-ra, két meccs nyíl. Igen! Nathan Espinal 10-9-re legyőzi Danny Noppertet, így ő az első elődöntős az Európa-bajnokságon. Most tartunk egy szünetet, és jön a második mérkőzésünk. Gervin Price és Michael van Gerwen.